Sziasztok! Grimfox vagyok, vagyis Peti, és itt egy GTA 5-ös hülyéskedés videót szeretnék most nektek csinálni. Hát, menjünk. Ó. Istenem. Ó. Menjünk akkor. Van. Szép. Szavasz, asszony! Bazd meg. Na, találok egy biciklit, még az is. Ó. Ó. Megy ez. Figyelj. Ó. Na. Nem aktiválta. Na. Mindjárt jönnek. De miért nem jó? Te. Elhitte. Na végre. Szép. Várjatok. Na ez... Nem tudom, hogy fogja bírni a gépem, mert múltkor ennél egy kicsit azért... Hát kicsit laggom. Na, de jó. Hoppá. Bocsánat. A helikopter. Ó, van. Szeretnek engem. Gépfegyóba lesz, hogy? Ja. Itt buli van. De szállaszi. Mindegy. Elég volt. Na most ezt rázzuk le. Ezt a 4-es szintű körözést. Hát, ha le tudjuk. A farok! Pöcskaszerű. És már recsegünk is. Ó, a lag határtalan. Yeah. De jó. Na szállj ki, Pista. Megmutatjuk, hogy nekünk még ilyenünk is van. Gyere! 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 Na gyerekek. Én bírom, látjátok? Sok spenótot ettem. Hihi.
Valaki lövöldözik. Lövöldözött. Úgy. Menjünk. Jó van, 5-ös körözés. Szép volt. Ez robbanni. De jó. Állj meg, Sanyi! Várj meg! Szeretlek! Hoppá, bocsánat. Gyerekek. Bocsi, csak hogy kiszaladt ez az észszar. Na, hol is vagyunk? Na. Bocsánat ezért a kis hibáért, csak. Na. Gyertek. Gyere vissza te! Úgyis elkaplak, te köszöri. Pöcskenőcs. Figyelj, ezzel repesztem az országutat. Ajtó! Arra. Bazd meg, út. Kéne egy kocsi, várjál. Annyi cigány van ott. Anyátok, te! Nem tanítottak anyukád. Jaj. Tényleg a sniper az robban? Aha. Adok neki egy sniper. Gyerekek, lejár mindjárt. Életerő. Így kell ajmolni. Mellé lőzd, de már meghal. Figyeld. Na. Gyerek! Hát majdnem meghútunk. Figyeld, be kell csukni ajtót. Ajtó, nyíljál ki. Na jó van. Jó vicc volt. Na, gyerekek. Szecskára felpattanunk. Na. Ja. Mint a cigány megy a bringával, figyeld. Nagypapa, ezt csinálta nekem. Ezt csináljátok utánam, cigányok. Ide bemegyek, többet nem látnak. Menj neki, te nyomorék. Ó, van. Erre a videóra most úgy gondoltam, hogy 10 perces lenne. Meg 8 percben vagyunk, úgyhogy... Lehet, hogy le tudom őket rázni. 2 perc alatt. Ki tudja. Ráztam még 5-ös körözést. De lehet, hogy eljön az idő. A gyerekek, figyelj, mutatom én ennek a szekérnek! Állj már fő! Menjél már! Bazd meg! Te geci! Na, álljál, fő, visz, na, ennyi. Te láttál meg, te fasz! Olyat kapsz a pofádra, hogy... Jaj. Ki látott meg? Te voltál? Te voltál biztos. Na gyerek. Futunk, mindjárt bemosunk egy cigánynak, figyelj. Figyelj, azt úgy elkapom, figyelj. Jó napot, Ági van. Mi a szar? Mi a fa? Mi varsi? Na, ez szép volt, ez is tök jó volt. Kimegyek a videókeretből, bazd meg. Jó, várjál, van egy olyan jó kis izé. A fasz. Na, jó, de jó van, ezt szeretem. Mindig kimegyek. De ne előjetek. Uzi, júj. Na, ez most mi ez alap? Takarodjál!